Üdvözlet mindenkinek, ez itt a Szerdai Szimulációk, ahol a legjobb és legérdekesebb Tycoon játékokat láthatjátok. Ma egy egészen különleges helyre látogatunk el, a festői Szent Anton hegyi üdülővárosába. A Hotel Architect ezen epizódjában megépítjük saját luxusi paradicsomunkat, ahol a vendégek napközben a friss hóban síelhetnek, este pedig forró csokival és wellness szolgáltatásokkal kényeztethetik magukat. Megtervezzük a szobákat, kialakítjuk a szaunát, és gondoskodunk arról, hogy mindenki jó élményekkel távozzon. Készülj fel, mert Szent Antonban minden részlet számít, a panorámás lakosztályoktól a hangulatos éttermekig. Ez a Szerdai Szimulációk, tarts velem és nézzük meg, hogyan épül fel a tökéletes téli menedékhely. Kezdjük akkor a mai szálloda építést jó kedvel, bőséggel. Az előző alkalommal sikerült Párizsban fölépíteni egy 5 csillagos szállodát, most pedig akkor itt a szenárió opciót fogjuk választani. Megint kell választani egy hotel nevet, az előző alkalommal Hotel Ville volt, most pedig akkor stílszerűen az ausztriai viszonyokhoz legyen Hotel Hütte. Kezdődhet is a játék. Welcome to St. Anton. Nestled in the heart of the Austrian Alps, this snowy hotspot is famous for two things: world-class skiing and wild after-ski parties. To keep up with demand, you'll need a solid ski rental service and a high-capacity bar that can keep the drinks flowing. And don't forget a dance floor to attract brats eager to show off their new moves. Look at that! You now have a bunch of new items available. I'm sure some of them will come in handy very soon. Now I'll leave you with the objectives A needed to complete the feladatunk scenario. tehát, Good hogy luck. itt Szent Antonba egy luxus paradicsomot építsünk. Most ahogyan nézem, a maximum társadalmi réteg, illetve utazó réteg, amit ide kell nekünk majd csábítani, az a Brett lesz, tehát nem kell 5 csillagos szállodát elérni, elég lesz csak a 4 csillagos minősítés is. Az első feladat rész az nagyon egyszerű, mert hogy el kell érni 5000 pénzt ezekből a különböző sífelszerelésekből. Megtaláltam itt a sífelszerelést, és akkor ezt le kéne rakni valahova. Mondjuk ide az oldalába el fog férni a szállodának, és akkor innentől kezdve fognak majd jönni az emberkék, kibérlik ezeket a síléceket, és onnantól kezdve akkor ez a feladat rész teljesített is lesz. A másik dolog, amit már előzetesen olvastam, hogy nagyon kell figyelni ezen a pályán, a különböző radiátorok lerakása, hogy ne fázzanak a vendégek, mondjuk ahogyan magamat ismerem, úgyis el fogom felejteni. Szóval a másik dolog, amire figyelnünk kell, hogy ne fázzanak a vendégek, illetve az alkalmazottak sem. Itt most rögtön, mivel azt mondja, hogy legyen 10 olyan emberünk, aki használja a szaunát, építenünk kéne egy szaunát, és miután ilyen helyiséggel még nem rendelkezünk, ezért le kell rakni az alapokat, és aki látta az előző részt, az már tudja, hogy ezeknek az alapoknak a lerakása az baromi drága, úgyhogy most csak óvatosan kezdem el ezeket lerakni, és majd itt a falat ki is lehet üttetni, hogyha esetleg nagyobb szaunát szeretnénk. Ugye most itt azzal az a probléma, hogy azért áldogálnak itt lent a munkások, mert nem tudnak ide följönni. Hiszen nincsen ajtó, amin keresztül följöjjenek, úgyhogy ide akkor be kéne építeni szépen egy lépcsőt. Törekedjünk azért lehetőleg az egységességre, tehát egy fakorlátos lépcső kéne. Egyelőre még csak próbálgatom, hogy hova lenne jó. Ez még mindig nem az, amit én keresek.
viszont itt megvan, ez lesz a fakorlátos lépcső, úgyhogy ezt kéne fölépíteni körülbelül ide, de ehhez meg akkor el kéne itt takarítani a dolgokat. Egy új dolog, amivel el tudod takarítani a dolgokat, illetve arrébb tudod rakni, hogyha megnyomod a plusz gombot és az egeret egyszerre, akkor bármilyen ilyen objektumot, berendezési tárgyat, dekorációs elemet arrébb tudsz helyezni. Most erre itt szükség is lesz, pakoljuk el ezeket a növényeket, lehet, hogy majd még a kanapét is el kell pakolni. Kicsit hosszabban kell megnyomni, mint amennyire elsőre te számítanál, tehát legalább egy ilyen 2 másodpercig nyomd azt a plusz gombot, és az egérnek a bal gombját egyszerre, és akkor már jó lesz. Most már be tudjuk építeni a lépcsőt, mondjuk akkor ide, akár oda középre is mehetett volna, de ide talán jobb lesz, hogyha ide építem, mert akkor közvetlenül, hopp, rögtön be is mentek a munkások, és kezdik építeni a szaunát, szóval akkor közvetlenül tudnak ide fölmenni az új épületrészbe. Ezt egyelőre itt még nem nyitnám össze, mert nagyon jó az, hogy így elkülönítve van a konditerem. Aztán majd a későbbiekben meglátjuk. És még csak nincs is max sebességen a játék, és ahhoz képest egészen gyorsan dolgoznak. Gyorsan ezt le fogják vakolni. Már is készen vannak vele, beépítek még ide egy ajtót, és akkor megépíthetjük a játékban az első szaunát. Kiválasztjuk itt a zónák között a szaunát. Kijelöljük a zónát. Hopp, egy kicsit megcsúszott. Akkor most megint. Kijelöljük a zónát, és nézzük, hogy mi kell hozzá. Ez elég egyszerű lesz, mert kell hozzá ilyen melegítő berendezés, illetve szauna padok, ahova le tudnak majd ülni. És ezt is elég gyorsan meg fogják csinálni. Innentől kezdve 10 embernek kell ide bejönnie, és akkor ez a küldetés rész teljesített is. Na, azért az látszik, hogy nem túl sokszor jártam szaunába életemben. A fürdőket nagyon szeretem, de a szauna nekem túlságosan meleg. Legfeljebb csak néha, hogy egy picit megszáradjak, beülök. Sikerült túlságosan meleggé tenni a helyiséget. Ez onnét látszik, hogyha a szemre rákattintasz, és ott van ez a hőmérő, akkor lehet látni, hogy hogyan alakul a különböző helyiségek hőmérséklete. Mint mondtam, ezen a pályán ez kritikus, hogy megfelelő legyen. A megfelelő az azt jelenti, hogy zölden világít, amikor ránézünk erre a hőtérképre. A piros az meg már túlságosan meleg, úgyhogy valószínűleg majd ezt a radiátort, ezt le kell szerelni, de az is igaz, hogyha bármi problémája van az emberkéknek, akkor majd jelezni fogja, hogy ők izzadnak. Nézem közben, hogy akkor milyen feltételeket kéne teljesíteni. Ugye az első dolog, ami meg kell, hogy valósuljon, hogy a sunbatherök, vagyis a napfürdőzők jöjjenek ide. Ahhoz, hogy napfürdőzők ide jöjjenek, akik magasabb szállásdíjat fognak fizetni, ahhoz majd szolárium is kelleni fog. Ezt a későbbiekben majd meg fogjuk építeni. Most viszont egy új problémával szembesültem itt. Jelesül, hogy kifogytak a törülközők, és ez azt jelenti, hogy új ilyen törülköző tartókat kéne építeni, illetve olyan polcokat is, ahol az ágyneműket tudják majd tárolni. Most maximum ide tudok egyet beépíteni, de már van egy ötletem, azt mindjárt meg fogom valósítani, hogy hogyan lehet itt majd több törülközőt tárolni,
Itt van mellette egy ilyen staff room, ezt meg lehet szüntetni, hogyha át tudom tenni bárhová máshová, és akkor onnantól kezdve vidáman el fogunk férni ezekkel a törőközőkkel. Most egyelőre egyet tudok lerakni, többet nem, de hogyha itt megszüntetem ezt a staff roomot, és valahol máshol fölépítem, mert nyilván azért pihenőszoba az kelleni fog az alkalmazottaknak, akkor már itt el fognak majd férni ezek a különböző törülközők és ágyneműk. Hát igen, ilyesmire is kell gondolni a Hotel Architectben. A Hotel Magnetben nem kellett ilyenre gondolni, de például kellett arra gondolni, hogy mondjuk a vízcsap megfelelően közel legyen a vízvezetékhez, nem is beszélve arról, hogy mondjuk az áramforráshoz megfelelően közel legyen egy boiler, és így tovább. Tehát a Hotel Magnet az valamivel összetettebb, és nehezebb játék, mint a Hotel Architect. Ez ilyen kis kellemes, laza game, amivel szerintem nagyon jó játszani, és tényleg felhőtlen perceket lehet vele megélni. Na most mielőtt azonban átépíteném ezt az egész alsó részt, menjünk ide fölfelé. Most még van elegendő pénzem ahhoz, hogy újabb alapot lerakjak. Ez jó sokba kerül, majdnem 30 000-et eltapsoltunk csak az alappal, viszont ide akkor majd lehet újabb szobákat berakni. Kiválasztom az ajtót, próbálok egységes lenni, megfelelően az eddigi sötétbarna színvilághoz, amit ez a szálloda képvisel. Próbálom ilyenné választani, illetve ilyennek választani a különböző színeket. És akkor ide el fog majd férni egy staff room. Nem lesz ez egy nagy pihenőszoba az alkalmazottaknak, de éppen elég, és azért is jó, mert ez központibb helyen van. Innen sokkal könnyebben tudnak több mindenhová eljutni a hotelben. Azt hiszem jelenleg 5 vagy 6 alkalmazottunk van, annak egyetlen egy pihenőszoba az bőven elég lesz. Kiválasztjuk a staff roomot, és akkor 4 darab kötelező kellék van, a szekrény, amiben a kis cuccaikat pakolhatják, egy kanapé, ahol hencsereghetnek, némi ivóvíz, és természetesen coffee, fuel of the modern economy, ahogyan a City Skylines-ban mondani szokták, kávé nélkül nincsen élet. Mondjuk én ezt kevésbé tudom, mert én csak jeges kávét szoktam inni, az sem minden nap, de a kávénak az íze az nekem keserű, még akkor is, hogyha cukrot tesznek bele. Viszont egy-két automatát még szereljünk föl, mert mindig ezzel szokott a probléma lenni. Ugye első körben az lenne a lényeg, hogy megkapjuk a 3 csillagos minősítést. A kritikus egy nap múlva érkezik meg a szállodánkba, és majd ő fog erről dönteni, hogyha mindent legalább 3 csillagosnak talál, illetve hogyha az átlagát az értékelésnek 3 csillagosnak találja, tehát lehet mondjuk 1-2 dolog 2 csillagos, de akkor a többinek meg 4 csillagos minősítésűnek kell lennie. Ez egyébként a 4 csillagos, illetve az 5 csillagos minősítés legkönnyebben a különböző szórakoztató gépek, illetve a különböző étel és ital automaták tekintetében érhető el, mert a szobák esetében fejlesztéseket kell eszközölni az utolsó előtti kis fülön, a fejlesztési fán, és ahhoz viszont fejlesztési pontok kellenek, amit majd szintén a kritikus fog adni. Viszont a kritikus minden alkalommal, a szálloda kritikus minden alkalommal 5 fejlesztési pontot ad nekünk, tehát az még nem volt, hogy többet, az sem volt, hogy kevesebbet, akár elégedett volt, akár nem.
Ez minden alkalommal így volt, hogy 5 darab fejlesztési pontot adott nekünk, és abból tudtunk gazdálkodni, abból tudtuk az egyes fejlesztéseket végrehajtani. Most akkor itt végre meg lehet szüntetni a staff roomot, és szépen ide akkor ki lehet terjeszteni ezt a mosószobát. Ez a mosószoba ez mindenképpen kelleni fog abban az esetben, hogyha szállodát építetek, az eddigi 3 pályán, illetve most is előre meg volt építve a mosószoba. Itt ezt úgy tudjátok kioldani, hogy a falat lebontsa, ez nekem is eltartott egy ideig, míg rájöttem, hogyha kontrollt megnyomjátok, kontrollt megnyomod, úgy, és akkor innentől kezdve már nem falat fog építeni, hanem falat fog bontani. Ezeket meg mind el lehet adogatni, hiszen ide most már majd az ágynemű tartópolcok, illetve a törőköző tartópolcok fognak jönni. A későbbiekben pedig majd ezeket föl is lehet fejleszteni. Úgyhogy így egy ekkora mosószoba már majd elég lesz. Természetesen ehhez is munkások kellenek, tehát minden berendezési tárgyhoz, illetve minden építkezéshez munkásokat kell hívni, akkor nem kell a munkásokat hívni, akkor maradhatnak otthon, ha te valamilyen berendezési tárgyat fel akarsz fejleszteni. Mert ahhoz már nem kellenek ők, hogy csak megnyomod az upgrade gombot, és akkor az a berendezési tárgy már föl is van fejlesztve. Még egy törőköző tartó jöhet ide, és szerintem ezzel teljesen rendben is leszünk. Egy ekkora hotelnek elég kell, hogy legyen ennyi ágynemű és törőköző. Még akkor is elég lesz, majd hogyha ezt itt kibővítjük. Egyelőre a szaunázó vendégek még nem nagyon jöttek, bár hogyha jól látom, már 4 darab jött. Oké, ide megépítjük a szoláriumot, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fogják ezt viselni, milyen lesz a hőmérséklet, de elvileg a szauna mellé a szolárium az jól passzol, csak aztán nehogy túl meleg legyen a helyiségben. Ide behúzunk egy falat, és akkor nézzünk lejjebb, hogy mekkorák ezek a szobák, mekkora méret kell. Úgy látom, hogy a 4x3-as az elég, de az csak a szoba, kell még fürdőszoba is, de az előző tapasztalatokból az, hogyha van egy 2x2-es fürdőszoba, egy kisebb fürdőszobának már az is elég lehet. Számolok akkor, hogy mennyit kell majd, akár 3 szoba is elférne ide, de akkor nem fognak fürdőszobát kapni ezek a kis lakok. Úgyhogy szerintem legyen az, hogy nagyvonalúak leszünk most ezekkel a szobákkal, és behúzok ide egy falat, és akkor ez 2 lakosztálynak felel meg, de akkor ez olyan lakosztály lesz, amit majd még a bretek is használhatnak, mert akkor ez 4x5-ös, és akkor ide bátran bőszen el fog férni majd a fürdőszoba is. Ugye ez gyakorlatilag a 3 csillagos szobáknál már alapkövetelmény, hogy legyen fürdőszoba. Úgy próbálnám meg berendezni ezt a szobát, hogy ne legyen vele túl sok macera, hogy megcsinálnám az egész helyiséget, és akkor csak másolni kéne. Tehát csak egyszer kéne megcsinálni, és akkor meg tudom mutatni a másoló funkciót is. Még itt elromlott a box automata, ezt még tessék megjavítani. Szerencsére ez a maintenance, ez a karbantartás is automatikus. Közben ránézünk arra, hogy mi a helyzet. Természetesen mondtam is nektek, hogy el fogom felejteni. Ide nem raktam be radiátort.
Így akkor ezt most pótoljuk. Mert ez gyakorlatilag így egy jégverem. Ez a staff room. De mindjárt ez is meg fog oldódni. Itt meg túlságosan meleg van. A szaunában. De a szaunában mondjuk melegnek is kell lennie. Az más kérdés, hogy vajon a szoláriumban jó, hogyha túlságosan meleg van-e. Az majd még egy izgalmasabb dolog lesz ezt megcsinálni. Most viszont az lenne a lényeg, hogy ide is építsünk be egy radiátort, mert a folyosón is baromi hideg van, és akkor rögtön már a szobákba is be lehet építeni ezeket a radiátorokat plusz a folyosóra. Úgyhogy ezt ne felejtsétek el. Ez olyan dolog, mint hogy a City Skylines-ba is mindig elfelejtek temetőt építeni, de hogyha közelebbi példát akarunk, akkor mondjuk a Two Point Hospitalbe, illetve az egyéb Two Point változatokba ez a hűtés-fűtés, ez mindig nekem mumus, mindig el szoktam felejteni. Itt van a kritikusunk, és mindjárt meglátjuk, hogy majd milyen értékelést kapunk. Azért ilyenkor egy jó pár napot itt tölt ám, hogy tüzetesen megvizsgálja a szállodát, minden helyiségbe bemegy, eszik is egy jót, hogyha lenne bár, akkor inna is egy jót. Még most bár nincsen, de majd azt is tervezek, különösen, hogy az is az egyik feladatunk, hogy 5 embert szolgáljunk ki a bárban, illetve hogy 10 táncoljanak a diszkóban. Azt majd meglátjuk, hogy a bár meg a diszkó az külön lesz, vagy egybe lesz-e. Majd. Diszkót még nem építettem, de még ilyen dance floor-t sem. Jelen pillanatban 67%-os a vendég elégedettség. Hogyha itt rákattintunk, akkor láthatjuk, hogy a legutóbbi vendégek mivel voltak elégedettek, illetve mivel nem. A tisztaság az már egy problémás dolog, illetve az is, hogy nincsen bár. Ezt majd meg fogjuk ejteni abban a pillanatban, hogy már kicsivel több pénzünk lesz. Illetve a recepcióra is panaszkodtak, ami azért érdekes, mert alapvetően barátságosak a recepciósok, és szerintem elegen is vannak, tehát 6 vendéget tudunk most fogadni, ahhoz a 2 recepciósnak mindenképpen elégnek kell lenni, úgyhogy valószínű, hogy inkább a recepció környezete az, ami nem tetszett, nem eléggé díszes, nem eléggé sok minden van benne, tévé az már van, akkor azt ne építsünk, de esetleg egy ilyen kis kuka az elfér ide, mondjuk a lépcső aljába. Igen, ott pont jó helye lesz. És akkor még amit lehet építeni, mondjuk egy függöny, hogy barátságosabb legyen a dolog. Fehér színvilágot viszi ez a hotel, a fehéret és a barnát, úgyhogy akkor ez a tört fehér függöny teljesen jó lesz itt. És nagyjából ennyi az, amit most a recepció dekorálásáért tudtam tenni, majd a későbbiekben még lehet akár festményeket is elhelyezni. Sikerült kioldanunk a schnitzelt, a Wiener schnitzelt, az mondjuk egy alpesi hotelhez illik is, úgyhogy akkor, hogyha kritikus befejezi a tevékenységét, akkor még majd tudunk hozzáadni egy újabb ételt, hogyha ezt kifejlesztjük az étteremhez, mert most egyedül csak salátát szolgálnak fel. Hát abból nem lesz elég kondi, hogy fielni lehessen menni. Well done! To complete the ski rental objective, you need to have at least one ski stand on your property. Make sure to place it in a common area, either indoors or outdoors. Közben itt van a kandalló is. Ezek nagyon jók szerintem, ezek a különböző játék közbeni jutalmak. Sokkal jobban használható, meg több értelme is van, mint a Steam Achievementeknek. Nyilván a Steam Achievement is jól esik, hogyha sikerül valamit elérnie az embernek, különösen, hogyha egyik játékot sikerül kimaxolnia, hogy az összes Steam Achievementet eléri, de azért ezek
ténylegesen olyan berendezési tárgyak, amiket akkor meg is építhetsz. Kezdjük el akkor itt megcsinálni a szobát. Ez úgy fog működni, hogy csinálunk egy ekkora szobát, és le kell választani a fürdőszobát, viszont a fürdőszoba az automatikusan, hogyha így a szoba mellett van, pláne hogyha ennyire be van építve, akkor össze fog majd linkelődni, össze fog majd kapcsolódni a szobával. Ez egy nagyon jó dolog, hogy ezzel nem kell killódni. Beépítjük az ajtót, mert itt a Géza az különben nem tud kijönni. Mondta is, hogy fogságba esett. Mi van veled, Géza? Nem baj, akkor addig építsd meg a budit, meg ezeket. Közben már jön Józsika, és kiszabadítja Gézát. Meg van építve az ajtó, és igazából itt tényleg a minimumra megyek rá, nem fog itt törülköző tartón kívül más elférni, mint dekorációs tárgy, és akkor nézzük a szobának a felépítését. Különböző színek vannak, valami miatt úgy érzem, hogy ez a szürke lepedős, ez jó lesz. Megépítjük a lehető legegyszerűbbet, és utána majd úgyis föl lehet ezeket fejleszteni egyetlen egy kattintással. Így már a szoba tulajdonképpen készen van a sportos vendégek számára, és akkor építsünk be egy pár ablakot is, mert a 3 csillagos vendégek már nem lesznek hajlandóak ablaktalan szobába bejönni. Mondjuk én nem vagyok egy 3 csillagos vendég, voltam már 4 csillagos szállodában is, de általában inkább ez a 2 csillag a jellemző rám, mondjuk az ilyen 2 csillagos helyek, és én egyetlen egyszer voltam ablaktalan szobába, pontosabban 2-szer. A londoni hostel élményemet talán már meséltem, de amikor Dublinban voltam, ténylegesen egy ilyen ablaktalan szobába, na az nagyon durva volt, mert gyakorlatilag világítás volt egyedül, tehát ez a föld alatt elhelyezkedő ablaktalan szoba volt, tehát hogyha ott nem volt világítás, akkor tényleg vaksötét volt, de nagyon-nagyon sötét, és egy hétig laktam egy ilyen szuterénben, mert hogy volt egy ilyen Erasmusos pályázat, és akkor ennek keretein belül kiküldtek ilyen tanulás módszertani tréningre Dublinba, és adtak nekem 1500 eurót, hogy tessék ebből mindent fizetni, a 400 eurós tanfolyamot, a repülőjegy, az talán már megvolt, azt nem kellett külön fizetni, na de a szállást azt nekem kellett intézni. És arra gondoltam, hogy hát nem fogok én 7-800 eurót fizetni egy szállásért, nosza, akkor vállaljunk be egy ilyet. Ez volt 250 euró 2019-ben, eléggé olcsónak számított, de egy full ablaktalan szoba volt, egy szuterénben, amúgy eléggé kényelmes volt, viszont az első hét után már kicsit nyomasztó volt ott lakni, viszont ez azért volt jó, mert körülbelül 5-600 eurót megtakarítottam, így az egész dublini tartózkodásommal, és akkor aztán ebből, mivel kaptam egy meghívást a Rivierára, onnantól kezdve a Rivierát is tudtam finanszírozni belőle. No, így működik közben, mutatom, a szobának a másolása, csak arra kell figyelni, hogy az ajtó az a helyes irányban legyen, tehát ne akadályozza az ajtó az építkezést. És akkor szépen egy mozdulattal át lehet másolni. Most közben, hogy a kritikusunk megadta nekünk a 3 csillagot, aközben így most már tudunk fejlesztésekbe kezdeni. Ugye az 5 fejlesztési pontot azt amúgy is megkaptuk volna, de akkor most már jöhet a Wiener Schnitzel, jó kis krumpli salátával. Mondjuk egyébként én volt Bécsben, hogy úgy tálalták föl, hogy krumpli salátával, és némi áfonya lekvárral, és valami mennyei volt, szóval
azt hiszem Hütteldorfnál, Bécs nyugati részében volt ez az étterem, és nagyon-nagyon ott volt, meg fényképet is készítettem róla, hogy na hát ilyen az igazi Wiener Schnitzel. Tudom, hogy van, aki idegenkedik az áfonyalekvártól, maximum csak rántott camemberrel szereti, de higgyétek el, hogy egyébként rántott sajttal, sima rántott sajttal is nagyon jó. Ha már az evésnél tartunk, akkor fölvettem még egy szakácsot, és 2 nap múlva jön megint a kritikusunk. Na itt látszik, hogy a Gizi az meggyullad a szoláriumban, mert ugye az a baj, hogy össze van építve a szaunával, és a szaunában marha meleg van, úgyhogy akkor próbáljunk meg valamit alkotni. Az első ötletem az az volt, hogy akkor próbáljuk meg valami fallal levédeni, de nyilván azért ezt nem lehet egy teljesen önálló helyiségbe berakni, mert akkor szét fog szállni az egész. Közben Gizi azt is sérelmezi, hogy nincsen tánctér, de ahhoz meg bár vagy diszkó kell. Jó van, próbáljuk meg így levédeni. De látjátok, ez a probléma, hogy nem érzékeli a zónát, és hogyha oda meg oda húznám azt, hogy az ott szauna, vagy nem szauna, akkor se lenne teljesen jó, úgyhogy ez visszamiatjánk, és próbáljunk meg valami mást kitalálni erre. Egyébként közben már össze is jött a szaunás küldetés. Ez teljesen jó így. Most akkor ide leteszem kicsit távolabb a szoláriumot, és megpróbálkozunk vele úgy, hogy ezt a melegítő szauna köveket is arrébb rakom. Hát, ha így nem lesz olyan borzasztóan meleg. Most még egyelőre ezzel próbálkoztam. Itt közben, itt már rendben van a szoba, most már 8 vendéget tudunk fogadni, és pont fullon is vagyunk, és 65% az elégedettség, az elég jó, viszont itt sérelmezik, hogy nincsen a szaunához való ilyen vizes vödör. Mindjárt keresünk nektek egy vizes vödröt. Itt van a vizes vödör, és ez azt jelenti, hogy nem a gymbe kell megépíteni, hanem a szaunába. Itt ezt meg is építjük. Még mindig meggyulladnak a szoláriumba. Úgyhogy akkor nézzünk valami másik megoldást, ami által könnyebb lesz az életük. A vizes vödröt közben berakják. Megpróbál még egy kicsit jobban lehatárolni a szaunától az egészet. Meleg van, bár nem annyira van meleg, mint a szaunában, de még így is hőgutát kapnak. Próbáljunk meg akkor ide ventilátort beépíteni. Hát egy picit le tudja hűteni a levegőt. Igen, egy picikét hűtötte, de még mindig nem zöldben van. Azt meg már hagyjuk is, hogy milyen, amikor valaki kiszáll a szoláriumból, és rögtön ráirányítjuk a ventilátort. Tehát most ezeken az apróságokon ne törjük magunkat. És úgy látom, hogy egyébként elég sokan is vannak ebben a szoláriumban. Tehát szinte sorállás van azért az egy barnító csőért. Úgyhogy akkor lehet, hogy érdemes lenne majd még egyet építeni valahova, lehetőleg oda, ahol már kellemesebb a klíma. Jó nagy valami ez, úgy is néz ki, mint egy koporsó, ezért nem is szeretem, mindig inkább csak az állóba megyek, hogyha nagy ritkán használok szoláriumot, de amúgy hosszú távon nem is egészséges a bőrnek. Viszont most kelleni fog a napfürdőzőknek még egy, úgyhogy akkor ezt építsük meg. A jógamatracokat, meg akkor az edzéslabdát is arrébb pakolom. Muszáj lesz valahova ide lerakni, akár mondjuk ide is mehet.
Úgy tűnik, hogy egyébként a radiátor közelsége a berendezési tárgyakhoz az nem okoz tűzveszélyt, legalábbis a játéknak ebben a fázisában nem, pedig hát hogyha valamit tanítottunk kereskedelemből, raktározás témakörbe, akkor az, hogy ezeket minél távolabb, de legalább 1 méternél távolabb helyezzük el egymástól, hogy nehogy tüzet fogjanak. De, mint tudjuk, a gazdasági és városépítő játékok sokszor megerőszakolják a fizika törvényeit. Talán nem kell mondanom a City Skylines-nál a lebegő embereket, illetve a szálló autókat, vagy amikor a villamos egészen egyszerűen keresztül megy az embereken, és még csak annyit sem mondanak, hogy nyek. Építsünk ide még pár automatát, mert a kritikus még nem jött ide föl, és hogyha itt jár, akkor legyen minél jobb benyomása erről a szintről is. Most azt nem hiszem, hogy még a 4 csillagos minősítést meg fogjuk kapni. El vagyunk egyelőre a 3 csillaggal, de majd hosszú távon ezen is gondolkodni kell. Mindjárt összegyűlik a sielős küldetésre a pénz. Oda még letettem egy ilyen boxautomatát, és a pénzünk egészen jól alakul. Most már stabilan 4000 fölött van a profit. Eljött akkor az ideje, hogy tovább terjeszkedjünk, befejezzük ezt a második emeletet. Nézzük meg, hogy mennyibe kerülne, hogyha a teljes részt itt beépíteném. Most egyébként próbálok egyelőre még óvatosan építkezni. Ehhez a szaunának némi átrendezésére lesz szükség. Nice. Ski rentals keep guests happy and earn you extra cash. That's what I call a win-win. Sikerült megcsinálni ezt a sielős küldetést, amellyel együtt akkor a forró csokoládé automatát is megkaptuk. Szóval itt a szaunát szeretném átrendezni, a kritikusunk még mindig csak 3 csillagot adott, de majd, hogyha lesz bár, akkor ez meg fog változni, és úgy szeretném átrendezni, hogy itt kiharapunk a szaunából egy pici folyosót, hogy legyen egy összekötő rész a majdani bárhoz, illetve adott esetben az egyéb szobákhoz, hogyha azok majd még lesznek. Most egyébként a 8 szobából összesen 5 az, amit elfoglaltak. Ide beépítjük az ajtókat, és akkor már csak a zónát kell majd innét kilőni. Ezek már itt épülnek, akkor nézzük meg, veszünk egy nagy levegőt, hogyha ezt teljesen beborítom, akkor ez mennyibe fog kerülni? 28 000-be fáj, nem is volt annyira sok, még így is maradt 32 000 pénzem. I see one of your remaining objectives is to serve a lot of drinks fast. It might be tricky, but focus on having plenty of guests and a well-equipped bar with enough staff. És akkor már csak 2 küldetés rész van. Az egyik, hogy bárt építsünk, és 2 óra alatt legalább 5 embert szolgáljunk ki. A másik pedig, hogy legalább 10 bretet megtáncoltassunk a tánctéren. Most, hogy kilőttem a zónát, már tudnak átmenni, illetve most már nem jelez ki hibát a játék, és eléggé lassan csinálják itt a dolgokat, de azért, mert ez egy kisebb brigád. 1-2 fejlesztést is tudunk eszközölni. Elsősorban a szobák minőségét szeretném most javítani, mert a csillagok szempontjából az nagyon sokat számít, hogy milyen minőségűek a bútorok, illetve a fürdőszoba az milyen bútorokkal, illetve berendezési tárgyakkal van felszerelve.
Megint beragadt ott az ipse. Mindjárt építek neked egy ajtót. Ott is van. Ez a szép favoritású. És akkor már kapsz 2-t. Mert akkor így már jobban átjárható lesz ez a rész. Még ide ki kell gondolni, hogy mit építsek, de valószínűleg ide fogom építeni a bárt. Kezdjük egy ekkora mérettel, aztán majd meglátjuk, hogy esetleg nagyobb kell-e, vagy ekkora is elég lesz-e. Ha ekkora elég lesz, akkor be lehet építeni oda szembe majd még szobákat. Több szoba, több szálló vendég, több profit. Ez ilyen egyszerű. Itt a zóna, behúzzuk a bárt, és akkor a szokásos építkezés fog megtörténni. Ugye alapból csak pénztárgépet kell lerakni, de ezzel még tulajdonképpen semmit nem érünk. Az fogja majd meghatározni, hogy milyen egyéb berendezési tárgyakat kell megvenni, hogy milyen italokat szeretnénk itt forgalmazni. A sör az szerintem alap lehet, de azért nézegetek, hogy mi az, ami kéne. Az biztos, hogy a breteknek a pezsgő az jó lesz majd, illetve majd a sportiknak a sör az, ami még jól jöhet, tehát legyen sör, üdítő és pezsgő így első körben, és ehhez itt lehet látni azokat a berendezési tárgyakat, amiket meg kell venni. Ezt, hogyha megvesszük, akkor már csak az alkalmazottakat kell fölvenni, és akkor már működni is fog a bár. Még egy bartender. Az a tapasztalatom egyébként, hogy érdemesebb inkább a második szintűeket fölvenni. Az elején még ugye csak első és második szintű van, kivéve abban az esetben, hogyha a második szintűnek valamilyen trétje van, akkor lehet, hogy jobban járunk inkább egy jobb tulajdonságokkal rendelkező első szintűvel. Ide is elfelejtettem, radiátorokat építeni, most ezt pótoljuk. Lehet, hogy pálinkát kellett volna forgalmazni. Megiszik egy feles, mindjárt nem fog fázni. Egyelőre még senki nem jött a bárba, de majd mindjárt. Most itt az első vendég, és akkor az lenne a lényeg, hogy 2 óra alatt kéne 5 darab vendéget kiszolgálni. Ez nem lesz annyira egyszerű, mert hogyha csak 5 vendéget kéne kiszolgálni, akkor békésebb lenne a dolog, de hogy 2 óra alatt kell, lehet, hogy mégiscsak ki kell majd bővíteni ezt a bárt. Még egyelőre úgy rohangál ez itt, mint fingafürdőben. Jött még egy vendég. És hát próbálok én itt beépíteni különböző berendezési tárgyakat, csak az a baj, hogy túlságosan kicsire szabtam a bárt. Úgyhogy akkor ezt majd mindenképpen ki kell bővíteni. De egyébként ehhez képest sem olyan rossz a teljesítmény, mert már 4-et sikerült összegyűjteni 2 óra alatt, csak most megint visszament 3-ra, és elég sok mindent sérelmeznek azért, többek között például, hogy nem tudnak hol leülni, hanem állófogadás van. Most fölveszek még egyet, hogy hatékonyabban menjen a kiszolgálás, de biztos, hogy ki kell majd ezt bővíteni. Amikor ilyen XP-t látunk az ipse feje fölött, akkor az azt jelenti, hogy tapasztalati pontot szerzett. A tapasztalati pontok nyomán tud majd fejlődni. Itt ez nem úgy működik, mint a Tavern Masterbe, vagy akár az In Tycoonba, hogy mi tudjuk őket fejleszteni. Legalábbis egyelőre nem. Hoppot, még egy takarítót is fölvettem, mert a konditerem igencsak mocskos volt. Szóval nem úgy működik, hogy mi tudjuk őket fejleszteni, hanem automatikusan fejlődnek, és nem kell nekünk azzal törődni, hogy milyen tulajdonságokat fejlesztjük. Ez egyszerűsíti a játékot, ugyanakkor kevesebb kontrollt ad.
arra vonatkozóan, hogy hogyan tudunk ebbe beleszólni. Akkor jöjjön az most első körben, hogy kibővítjük a bárt. Itt ezt az ajtót megszüntetem, és akkor mindjárt a falat is ki fogom ültetni innét. Ez már ismerős, meg kell nyomni a kontrollt, és akkor szépen kibontják a falat. Jó sok kosz marad utána, de nem baj, majd itt a takarbácsi ezt összedi. És akkor most már minden átkerülhetne, csak még egyetlen egy dolog, még a zónát kell meghúzni. Oké, szóval akkor itt van a dance floor is, ami nem fog ide férni. Hát ez nagyon jó. Akkor most egy második újratervezés fog következni, akkor ki kell ütni az egész falat. Egyrésztről, hogy átteszem ide ezt a hűtőt, de hát ide elférne, csak nagyon nyomorék módon néznek ki, úgyhogy akkor inkább üssük ki a falat. Ez a mai játék úgy tűnik a folyamatos újratervezésekről szól, és akkor legyen ez az egész nagy valami, ez az egész nagy tér, egy bár és diszkó együttesen. Mert akkor ezt csak így lehet megoldani. Úgyhogy akkor itt biztos, hogy nem lesznek szobák. Hanem ezt ide betesszük. Közben akkor az új zónába be kell illeszteni a bartendereket. Karma Porta. Ez mindjárt meg lesz, csak még valami miatt nem akarja az igazságot. Most, hogyha furra kiütjük ezeket a falakat, lehet, hogy az ajtó miatt problémázott, akkor most már be tudjuk tenni őket a zónába. Illetve, igen, az volt a probléma, hogy megváltoztattam a zónát, így kinyírta az addigi italokat is, amiket föl tudtunk szolgálni, de most már akkor jó lesz. Tehát azért ilyen apró kellemetlenségekre föl kell készülni, hogyha az ember Hotel Architectet játszik. Viszont alapvetően azért nem túl sok probléma van ezzel a játékkal, tehát abszolút felhasználóbarát. Most már megvan a tánctér, még berakok ide egy ilyen kis szendvics kabinettet, és egyébként nem tudtam, hogy ezeket az elegáns szendvicseket úgy hívják, hogy kanapé. Akkor egyszer láttam valamilyen tréningen vagy fogadásról, hogy kanapé, elsőre nem is tudtam, hogy azt most egyem, vagy belefeküdjek, vagy mi legyen, de kiderült, hogy most már ez az új divat, már az se elég előkelő, hogyha szendvicsnek nevezzük, hanem kanapénak kell nevezni azt a szendvicset. Hát ez legyen a legnagyobb problémánk. Most már elkezdtek majd táncikálni lassan az emberkék, viszont még kéne ide vonzani breteket. Úgyhogy akkor nézzük is, hogyan sikerült elérni a 4 csillagot. A szokásos módon fejlesztjük a hotelt.
Amíg várunk arra, hogy a kritikusunk megadja a hőnáhított 4 csillagot, akkor úgy gondoltam, hogy építsünk még be egy harmadik szintet is. Az első dolog természetesen a lépcsőnek a megépítése, és akkor följebb megyünk még egy szinttel. Itt már jóval szabadabb a beépítés, mert hogy van egy óriási nagy terület, amit be tudunk építeni. Így rögtön egy ekkora mérettel kezdjünk, és ez azért elég sok szobára elég lesz. Ide már rendes szállodai szobákat szeretnék, és hívjunk egy nagyobb csapatot is, mert ők fogják tudni majd megfelelően menedzselni ezt a dolgot. Hogyha ekkora területet kell beépíteni, akkor célszerű nagyobb brigáddal dolgozni. A lehető legnagyobb brigád az 12 fős. És viszont, hogy közben elérjük ezt a 4 csillagos minősítést, a páros küldetést már sikerült végrehajtani, mert most már ugye, sikerült egy diszkót is kialakítani, és már rendesen ropják is a táncot, csak még nem a brettek, mert ahhoz ugye a 4 csillagot kell elérni. Szóval ahhoz, hogy elérjük a 4 csillagos minősítést, ahhoz kezdjük el fejleszgetni a többi részt is. Még mindig nem sikerült ezt elérni. Lehet látni, hogy elsősorban, amivel problémájuk van, ami nem 4 csillag, az az alvásnak a minősége, a szobákban található bútorok, illetve az étterem is. Az étteremnél is valószínűleg a berendezési tárgyakkal van problémájuk, illetve az ételválasztékkal. Kezdjük el akkor ezeket fölfejleszgetni. Na most ezzel azért nem árt vigyázni, mert hogy sok kicsi sokra megy alapon, ezek akár nagyon drágák is lehetnek. Elkezdjük ezeket fölfejleszteni, egy kattintással működik, ugye ezt már mutattam, ebből a szempontból sokkal jobb egyébként, mint a Looks Hotel like you're starting Magnet, to mert run low ott on külön ki cash. kell No cserélni worries. You a can always use your különböző cash credit berendezési or grab a tárgyakat. loan from the bank. As long as your És assets most are úgy greater than your látom, hogy debt, eléggé you won't get into trouble. kiköltekeztük magunkat, mert ilyen 3800 környékén vagyunk pénz szempontjából. Ezért mondtam, hogy sok kicsi sokra megy, mert hogy ahogyan ezeket a szobákat az ember fejleszti, ugye ez egy kattintással megoldható, ám azt nem mondja meg a játék, hogy az adott szoba fejlesztése az mennyibe is kerül, és akkor itt van az a pont, hogy akkor föl kéne kapni egy kölcsönt, mondjuk a játék is mondta nekem, nem baj, legalább ezt is megmutatom, ez is egy kattintás, most fölkaptunk 44 000-es kölcsönt, és remélhetőleg most már majd sikerül pörögnie magát annyira a játéknak, meg jönnek majd új szálló vendégek, hogy sikerüljön akkor ebből a kis anyagi nehézségből kilábalni. Szóval ezért mondom, hogy vigyázni kell a szobáknak a felfejlesztésével, különösen akkor, hogyha mondjuk olyan helyiséget fejlesztesz, ahol több bútor van, sokkal nagyobb lehet annak a költsége. Most még azért ezt a kettőt csak fölfejlesztem, mert ez még belefér a büdzsébe. 500-at fogunk fizetni naponta kamatként, az nem annyira sok, tehát viszonylag baráti a kamat, legalábbis az elején. Nyilván, hogyha neked teljesen a nulláról kell megépíteni a hotelt, akkor ez egy egészen más helyzet, akkor lehetséges akár, hogy anyagi problémák is fölmerülhetnek, de ezt majd meglátjuk, hogyha tetszik ez a videó, akkor tudjátok, komment, like, feliratkozás, és abban az esetben akkor lehet, hogy csinálunk akár itt, akár a Twitch-en egy olyan játékot is, ahol a nulláról építjük föl a szállodát. Itt a kampányjátékban még azért erőteljesen segítenek minket, de azt gondolom, hogy ez nem is baj,
nem kell egy játékba beledögleni, szoktam mondani, hiszen ez csak játék. Élvezzük, legyen benne kihívás, de azért nem kell az, hogy az ember az majd meghal, mire teljesít egy pályát. És a Hotel Architect az pontosan ilyen, tehát nem kell meghalni egy-egy pályában, a kampányjátékban legalábbis. Kezdjük el akkor kialakítani a harmadik szintet, és itt azért csalinkáztam az egérrel, mert ilyenkor én szeretem bemérni azt, hogy mekkora szobát fogok tervezni, ugyanis sokkal egyszerűbb inkább megnézni azt, hogy mekkora lesz a helyes méret, mint hogy utólag kelljen kiüttetni a falat. Nyilván az is megoldható, de minek dolgozzunk kétszer, mikor egy kis előrelátással ez egyszerre is megvalósítható. Szóval most úgy látom, hogy akkor ide apróbb lakosztályokat szeretnék tervezni, ami azt jelenti, hogy akkor próbáljuk meg azt, hogy 4x3-asak lesznek ezek a lakosztályok, és a fürdő ebből 2x2-es lesz. Ez azért lesz jó, mert viszonylag sok el fog férni ezekből az apró lakosztályokból. Próbálom rögtön úgy kialakítani, hogy egységes legyen. És pontosan ezért fogom most ezt lebontani, mert hogyha egységesen, tehát geometriailag egységesen sikerül megcsinálni ezeket a szobákat, akkor sokkal könnyebb lesz majd másolni, és akkor csak egyszer kell megcsinálnom a szobát, utána a másoló funkcióval ezt nagyon egyszerűen tudom duplikálni, illetve jelen esetben triplikálni. Na gyerekek, azért rendesen történtek itt fejlesztések közben, mire sikerült elérni a 4 csillagot. Konkrétan egy egész új szintet sikerült itt fölhúzni, és most már nagyon profi ágyaink vannak, nagyon profi fürdőszoba berendezésünk. Ezt már egy kicsit kisebbre szabtam, ezt a szobát, illetve ezeket a szobákat, mert bőven elég lesz itt az egyágyas férőhely is, vagy ahogyan anyám mondaná, az egyágyas porterem, bár ezt igazából arra mondta, amikor az irodájában külön szobát kapott, hogy egyágyas porteremben van. Minden esetre itt egy jó kis komplekt lakosztályt sikerül kialakítani, ami jó lesz majd a breteknek is. Fejedelmi lakosztályt, 5 csillagos szobát, azt már nem lehetne belőle csinálni, mert egészen egyszerűen fizikai képtelenség az, hogy itt annyi dekorációs elem legyen, hogy az 50 000-et el tudjuk érni. A szoba értékének az 50 000-et kell elérnie ahhoz, hogy 5 csillagos legyen egy szoba, de nekünk most ezzel nem is kell foglalkozni, hiszen nekünk most csak a 4 csillagos minősítést kellett elérni, úgyhogy berendezem ezeket a szobákat, és közben már megérkeztek az első bretek, azért, mert hogy az alsóbb szinteken található szobák már erre alkalmasak voltak. Itt másoltuk megint a szobát, itt megint beragadtak a gyerekek, majd kiszabadítjuk őket, és hogyha ilyen nagyobb fejlesztés van, akkor érdemesebb a legnagyobb brigádot hívni, hogy minél gyorsabban be tudjanak költözni az új lakók. Itt pedig már fölpörgött az élet a kocsmában és a bárban is, és innentől kezdve tulajdonképpen már csak az idő kérdése, hogy megnyerjük a pályát, mert még 9 darab
ilyen Brettnek kell jönnie, akik táncolnak, és akkor meg is vagyunk. Lefokozni a szállodát már nagy valószínűséggel nem fogják. Most ki tudom fizetni mindjárt a korábban felvett kölcsönt. Úgy látom, hogy nem lehet részletekben, csak egy összegben. Szóval úgy tűnik, hogy a játékban a törlesztő részlet fogalma az ismeretlen, amúgy a játék készítőit egy szerényebb, jelképesebb összegért szívesen fölvilágosítom arról, hogy hogyan működik az úgynevezett adósságszolgálat, amely azt jelenti, hogy a kölcsön visszafizetés a törlesztő részletből és a kamatból áll. Most már öles léptekkel haladunk afelé, hogy megnyerjük a pályát. Nagyjából egyébként olyan 2 óra egy pályának a megnyerése, tehát hogyha ez vágatlan, teljes felvételbe ment volna, akkor ilyen 1,5-2 óra lett volna, és erre is kell készülnetek, mint egy nagyestés játékfilm, körülbelül annyi egy Hotel Architect pályának a megnyerése. Még ezen kívül 2 pálya van, ami jelenleg elérhető, a New York-i és a Las Vegas-i, és itt megint elfelejtettem radiátort építeni. Jó, ezt már megszoktuk, és sikerült befagyasztani. Steam Achievementet is elértünk azzal, hogy befagyasztottuk az ipséket, tehát ez egy békés játék, itt nem fognak meghalni, hanem mindjárt felenged, putyaszt kiolvadt, mint a mélyhűtött csirke, és már megy is a dolgára. Másoljuk ezt a szobát, hogyha tudjuk. Igen, még pont sikerült, de próbáltam úgy is kialakítani az egészet, hogy ugyanabban a struktúrában. Közben még itt egy szellem is megjelent. A szellemek azok egyelőre nem tiszták, hogy mit csinálnak a játékban, pontosabban abból a szempontból tiszták, hogy ijesztegetik a látogatókat, de hogy hogyan lehet tőlük megszabadulni, hogy mondjuk esetleg úgy, mint a Two Point Hospitalben, vagy a Two Point Campusban, hogy azon takarítók, akik rendelkeznek szellemírtó képességgel, föl tudják őket porszívózni, az még nem derült ki, tehát egyelőre, hogyha egy szellem megjelenik, akkor az csak arra jó, hogy ijesztegeti a látogatókat, sőt, ijesztegeti a szállodakritikust is, tehát őt sem fogja kímélni, aki ezáltal rosszabb értékelést fog adni. Tehát a szellemekre mindenképpen figyelni kell, hogy lehetőleg ne jelenjenek meg, de jó kérdés, hogy hogyan lehet azt elérni, hogy ne jelenjenek meg. Sikerült még egy jutalmat kioldani, és most ott vagyunk, hogy 4 darab Brett ropta eddig a tánctéren, viszont most már egyre több ilyen típusú vendég fog jönni, mert gyakorlatilag majdnem minden szoba alkalmas Brettek fogadására, és ilyenkor valahogy mindig a legmagasabb kategóriájú vendégek jelennek meg. Itt még ez nem, de azért nem, mert még nem volt eléggé fejlett a bútorzat, és hogyha ezt kifejlesztjük, akkor a bárt azt maxra tudjuk föltolni, ami azért jó, mert akkor még 3 nedűt be tudunk tenni. Most nekünk elég lesz csak egy, ez a koktél, szellem itt is ijeszget, de ez már igazából nem befolyásol semmit sem, mert megnyertük a pályát. Hooray! You have completed the main objectives in this scenario. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással, valamint a videó megosztásával ezt jelezzétek. A jövő héten egy új játékot fogunk játszani, mégpedig egy olyan játékot, amelyről magyar gameplay utoljára 5 éve született, viszont ez a játék azóta is folyamatosan fejlődött, így úgy gondoltam, hogy érdemes megnézni azt, amikor a tenger közepéről indulva szó szerint a semmiből kezdesz el
építkezni. Ígérem, izgalmas lesz az is, várlak benneteket akkor is. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok!